Kedves Kriszti! 5 évvel ezelőtt, október elején, egy napsütéses reggelen arra a napra gondolunk, mikor megszülettél. Csodálatos álomként valóra váltál, Zumba Krisztin néven a földre leszálltál. Teltek, múltak az évek, a csapathoz egyre többen csatlakoztak, folyamatosan új zenékkel, új koreográfiákkal, jó hangulatú zumbaórákon vehettünk részt. Volt sok zumbaparti, toningóra, kirándulások, családi rendezvények, bálok, táborok, és még sorolhatnám. Szép lassan egy szép nagy zumba család lettünk. A zumba lett az életünk, a tánc az elején nem szenvedély, csak egy életérzés. Belekezdesz, és nem tudod abba hagyni. Ekkor válik szenvedélyé. Minél régebb óta zumbázunk, annál többet és többet kell. Enélkül már nincs élet. Álmaid azóta születnek minden napon, álmok, melyek az életben fontosak nagyon. Zumba Kriszti, benne vagy a szívünkben, benne egész életünkben. Köszönjük, hogy a Zumba Krisztin csapatnak idáig is részesei lehettünk. Életed, s hogy létezel, számunkra ez a legszebb ajándék. Boldog 5. születésnapot kíván csapatot! Köszönöm. Várj, amikor. Kriszti! A csapat nevében nagyon boldog, hogy Zumba Kriszti! Itt vagyunk, tessék! Ezen rajta van. Jó színes, ne írj alá. Kriszti! Akkor megyem. Kriszti, ezt meg a hülyet. Hallgass, tessék! Azt hittem, már nem maradt könnyem. Itt van Tomi, otthon. Egész nap sírtam. Így vannak benne, ugye? Jó, köszönöm szépen. Mutasd meg, mi az! Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Tényleg, nagyon szeretlek titeket. Nagyon. Tényleg, ahogy mindig, hogy a Zumba családom, ti vagytok a második család. Köszönöm szépen. Hallgatok egy pálinkát a kezében.
egy gyűrűt vett vissza. Sikerült ezt csinálni? Én az 5 évet nektek ezzel a videóval szeretném megköszönni. Igyekeztem mindent beletenni, de nem lett rövid. Úgyhogy idővalót vegyetek magatokon. És szerencsére nagyon sok dolog történt velünk. Tényleg így. Ez az egész nem is lehet más mondani, hogy Enikő szavaival éljem a kedvence. Ez egy csoda. Igen. Úgyhogy tényleg ezt, hogy ezt minden évben így elmondom, de tényleg hogy az, ahogy kezdtem, 2-3 ember, vagy mennyi volt az első órán? 3. Ezt tudjuk pontosan. Ja, Ezt tudjuk. Igen, a lányok szerdán élő óvatosba faggattak, aztán esetleg, hogy ja, hát nem kéne válaszolni. Úgyhogy, és hogy most mennyien vagyunk, és az, hogy megismerhettelek titeket, mindenkit egyenként, nagyon-nagyon klassz, szuper emberek vagytok, és nagyon büszke vagyok rátok. És ezt már biztos hallottátok, de tényleg így van, hogy az egész országban nincsen még egy ilyen csapat. Én ezt tanúsíthatom. Igen, sőt, ugye Mário hozzátette, hogy a világon nem találkozom még. Pedig bár hány országban jár. Úgyhogy nagyon-nagyon büszke vagyok rátok, és remélem még nagyon sok szülinapunk lesz együtt. Még vagy 100. Még vagy 100. Majd a kis Kriszti is. Majd a kis Kriszti tovább viszi. Tomi jön kísérőnek. Keresztel is zumbázni fog. Tomi, kellene egy kísérő. Az én gyerekem a te gyerekedhez fog járni zumbázni. A pezsgőket kioszthat, a pezsgőket ki lehet osztani, lányok. A pezsgőket ki lehet osztani. Kértünk mindenkinek kölyök pezsgőt is, aki vezet. Aki nem az alkoholosat szigorúan. És szeretném, ha kocintanánk egyet, amíg a technika helyreáll.